Nézzünk most egy életszerű helyzetet. Kiadsz egy feladatot, és azt válaszolja vissza a kollégád. Hát hogy gondolod, hogy én ezt most még megcsinálom? El vagyok havazva, tegnap is már 3 dolgot adtál nekem, és aztán most még azt gondolod, hogy még ezt is meg tudom csinálni? Hát már nem tudom, nem fér bele az időmbe. Ugye, ilyenkor mit tudsz csinálni? Van rá egy nem túl profi reakció, hogy azt mondod, hogy jó, tulajdonképpen igaza van, hát szegénynek mennyi dolga van, és akkor jó, akkor inkább megcsinálom én magam. Ugye itt most megint ez azért rossz, nem azért rossz, mert megérted az ő helyzetét, nyilván, hanem azért rossz, mert megint magadra húzol egy csomó dolgot. Mi lenne egy másik lehetséges verzió? Nem azt mondod neki, hogy már pedig de, mert én vagyok a főnököd, és majd én megmondom, hogy te mit fogsz csinálni, hanem egyszerűen csak megérted azt, hogy neki sok a feladata, mindannyian gondolom így vagytok egy cégnél, a cégednél, hogy mindenkinek sok feladata van, és egyszerűen azt mondod neki, hogy köszönöm, hogy elmondtad, de nézzük már, légy szíves azt, hogy mit tudnál tenni a dologért. Tehát, hogy mikor tudnád bevállalni, hogy tudnád megcsinálni, hogy tudnák segíteni abban, hogy az összes többi dolgot egy kicsit átszervezzük, hogy még ez is beleférjen, hiszen ez most nekem valamiért fontos. Ha így közelítesz hozzá, akkor nem fog az összes feladat megint visszakerülni te rád, nem kell neked megint elúszni az árral, hanem egyszerűen csak szépen a dolgok mennek, és majd mindenki megszokja, hogy lehet olyat mondani, hogy figyelj, léci, nem most csináljuk, hanem akkor csináljuk, és akkor javasolni fognak egy saját maguk által beosztható prioritást neked, amit te, ha elfogadsz, akkor már is jobb helyzetben vagy, hiszen a dolgok akkor mennek. Ha szeretnéd, hogy ezzel foglalkozzunk, segítsünk abba, hogy ezt a rendszert hogyan tudod jól kialakítani, akkor keresd minket. Delegálj, fejlődj, be well!